szeretném megkérni a technikus kollégákat, hogy a kontrolládát kapcsoljuk ki, jó, és akkor a mikrofonom nem fog berezonálni. Hát nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket, szívből örülök ennek a személyes találkozásnak. Hát bízom benne, hogy Önöknek is legalább annyira ismerősek és kedvesek lesznek azok a dalok, amelyek majd a műsorom alatt hallhatóak. Hát aki nem tudná, hogy ki is vagyok én valójában, és mit keresek ma, itt Önök előtt a színpadon, az rögtön kiderül első dalomból, melynek címe Én vagyok a Magyar Rózsa. Kérem, fogadják nagy szeretettel! Nagyon szépen köszönöm, hát szívből örülök neki, hogy ilyen nagy szeretettel és tisztelettel fogadtak engem. Hadd mondjam el Önöknek, hogy általában én minden egyes műsorhelyszínemre ajándékkal érkezem. Ez természetesen a mai nap folyamán is így alakult, úgyhogy megkérnék mindenkit, hogy esetleg aki onnan oldalról úgy gondolná, hogy majd műsorom végén szeretne részesülni az ajándékból, az nyugodtan pár lépést előre tehet. Bízom benne, hogy egyre többen leszünk majd a dalok közben, utána műsorom alatt. És hát folytatásképpen pedig egy dalcsokrot választottam, amely az én gyermekkoromra vezethető vissza, amikor olyan picike voltam, mint itt sokan hátul a édesanyjuknak a kezében, ölében, akkor általában a vasárnapi délutánokat mindig nagyszüleinél töltöttük, és hát a nők az ebéd után
mosogattak, a férfiak pedig kártyáztak, viszont a háttérben kivétel nélkül halkan szóltak a zenék. Azokból a dalokból állítottam össze egy csokorra valót, amelyek ezeken a bizonyos vasárnapi délutánokon csendültek fel. Hát bízom benne, hogy önöknek is ugyanolyan ismerősek és kedvesek lesznek, mint nekem. Kérem, fogadják nagyon nagy szeretettel a dalcsokor első dalát, melynek címe Legyen a horvát kedvem Budán. És hát aki nem csak ismeri, de legalább egy kicsit szereti a dalt, kapcsal jelezheti fel. Köszönöm szépen. Horvát kedvem Budán, szombaton este 7:30 után, szól a színkörből a zene, az édeskét szép zene.
őszintén.